Zelk Zoltán, feltámadás. Úgy vonaglanak szavaim, mint Budapest kövein a haldoklók, s oly formátlanok, mint a magyar ifjak és munkások szétroncsolt holteste. De lehet-e most másként szólanom? Én nem tudok. Én nem tudok mást, csak sikoltani. Felsikoltani az egekre, és leborulni a világ legnagyobb hősei a magyar ifjak előtt. Ó, magyar ifjúság, s ti város peremének meggyalázott drága népe, hozzátok könyörgök, oldozzatok fel bűneimtől, és fogadjatok magatok közé, mert higgyétek el, a lelkem már régen a tiétek. Isten áldjon benneteket, ti élők, s Isten veletek, ti holtak, kiknek véréből lészen a feltámadás. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket az 1956-os forradalom és szabadságharc emléknapján rendezett ünnepi megemlékezésünkön. Minden nép életében vannak kitüntetett történelmi pillanatok. A megérzett, kivívott, megtapasztalt szabadság mámorító napjai. A 20. században csak rövid időszakokra adatott meg a magyar népnek, hogy szabadságban éljem. Ilyen volt a legfényesebb pillanat, az 1956-os magyar forradalom. Az Ács Károly Művelődési Központ, mint minden évben, idén is felkérte a Ráckevei Ady Endre Gimnáziumot az 56-os ünnepi műsor megrendezésére. A felkérést nagy örömünkre a gimnázium igazgatója Molnár László úr elfogadta. Gál Ködöböt Zsuzsanna tanárnő és lelkes diákjai összeállították, készültek az ünnepi műsorral. A járványügyi helyzetre való tekintettel Ráckeve város önkormányzatával közösen úgy döntöttünk, hogy a köszöntő, az ünnepi beszéd és a koszorúzás itt, a Hősök terén lesz. Az ünnepi műsort felvételről tekinthetik meg honlapunkon, Cserna Gábor összeállításában. Emléket állítva a forradalom hőseinek egy kiállítási anyaggal is készültünk, Emlékképek 1956 címmel. Megtekinthető a mai naptól. A kiállítás létrejöttét segítették Komocsi Zoltán, a Komoszkály 51-es bázis igazgatója és munkatársai, Karádi Roland és Bozsik Lorina, illetve Cserna Gábor, a Ráckevei Veterán Gépjárműgyűjtők Egyesületének elnöke. Köszönjük a rendelkezésünkre bocsátott kiállítási tárgyakat, relikviákat. Thank you.
Tisztelettel felkérem Varga Viktória alpolgármesterasszonyt, köszöntse az emlékezőket. Tisztelt polgárok, tisztelt megemlékezők! 1956. október 23. egy dátum, mely minden magyar lelkébe és szívébe égett. A nap, amikor az egyetemen nem volt rendes tanítás. Aznap délután a pártvezetőség végül engedett, és a hallgatóság tüntetésbe kezdett. A felvonulás a Műegyetem udvaráról indult, melyhez egyre többen és többen csatlakoztak. A hallgatók röplapokat osztottak, és némán jelszavak nélkül vonultak. Végül a BEM téren megállva fejezték ki a lengyel esemény iránti szolidaritásukat. Délután 3 órakor a BEM szobor talapzatán állva Veres Péter, a Magyar Írók Szövetségének elnöke felolvasta a szervezet kiáltványát a tömegnek, a diákok pedig a 16 pontot, majd megkoszorúzták a szobrot. A jelenlévők létszáma ekkor már 50 ezer fő volt. A szovjet mintájú címert kivágták a nemzeti színű zászló közepéből, a lyukas lobogó a forradalom szimbólumává vált. A tömeg a beszédek elhangzása után nem oszlott fel. Az országházhoz indult, ekkor már 200 ezer főre duzzadva. A tüntetők a Kossuth téren a függetlenséget követelték. Ezrek vonultak a Magyar Rádió épülete elé, hogy a 16 pontból álló követelésük felolvassák. Az államvédelmi hatóság megakadályozta az épületbe való bejutásukat, a pártfőtitkár rádióbeszédében csőcseléknek titulálta a tüntetőket. Harcot hirdetett ellenük. A felbőszített Sztálin szobornál gyülekező, egyre duzzadó tömeg a diktátor szobrát este 9:30-kor ledöntötte. A rádiónál a tüntetők nem hátráltak, rigmusokat, jelszavakat skandáltak, a válasz azonban végzetes volt. Az AVH a tömegbe lőtt. A fegyvertelen fiatalokra támadókkal egyet nem értő magyar katonák egy része átállt a tüntetők oldalára, és ellátták őket fegyverrel, legalább megvédhessék magukat. Számos ember vált a harcok áldozatává, melyre a mai napon is emlékezünk. Jankovics Ferenc szavait idézem, aztán mit számít, hogy kinek zúgnak a négy folyók? Mit számít, hogy évezreken mit nyögtek milliók? Egy szolganép és annyi szent, s a hős, a sok ezer, kik még jobb remény, szebb jövő hitével buktak el. Mit számít még egy sírnyi nép, ha boldog a világ? S fogják-e ércbe önteni a magyarok fiát? S hogy csillagokból esve fény, vagy átkozott korom lepi el a tájt, ahol rossz volt minden koron? S még akkor is, ha olykortán kegyelt a történelem, madárcsörös ujjakkal simogatott szívem. Akik akkor ott farkasszemet néztek a fegyverek csövével, és hallották az eldördült lövéseket, érezték annak csontig hatoló fájdalmát, semmi más nem akartak, csak az igazságot. Csak azt, amiért kiálltak, a szándékuk, az elképzelésük, az önállóságuk érvényre juttatását. Nem akartak ők harcolni, csak kimondani, amit gondolnak, kimondani azt, amihez bátorság és hazaszeretet kell. Magyarok voltak teljes szívükből, mint ahogy mi is azok vagyunk, függetlenül attól, ki honnan jött és hová tartozik. Tisztelettel felkérem Heffler András Táncsics Mihály díjas újságíró főszerkesztőt, legyen kedves, mondja el ünnepi beszédét. Tisztelettel köszöntöm a megjelenteket. Október 23-a nem csak a forradalom, hanem az emlékezés és az összefogás napja is. Legalábbis mindezek napjának együttesen kellene lennie. Vegyük őket sorra. Az 56-os forradalmi előkészületek már a hírhedt kékcédulás választási csalások és a szovjet megszállás révén magát hatalomra juttatott rendszer kiépülésével az 50-es évek elején megkezdődtek.
Az elvtársak mindent elkövettek, hogy a jelszavakban uralkodó nép meggyűlölje a hatalom tényleges gyakorlóit. Államosítás, padlássöprés, csengőfrász, kitelepítés, békekölcsön, internálás, még közöttünk élnek, akik mindezt átélték. A magyarok túlnyomó többsége egyforma akarattal szeretett volna másként élni, nem csak jobban, hanem diktatúra nélkül. Akkor ugyanis valóban diktatúra volt. Október 23-a egyúttal a függetlenség iránti igény megtestesülését is jelentette a megszálló orosz csapatok kivonásának követelésével. Egy élhető múlt történelmileg közeli emléke ösztönözte az élhető jövő megteremtésének az igényét. Október 23-án a fegyvert szerzők és a fegyvertelenek egyaránt a változást akarták. A november 4-ig az újabb szovjet megszállás kezdetéig tartó időszak ezt egységesen bizonyította. Bár már akadtak akkor is, akik másként képzelték el a saját jövőjüket, szívesebben bújtak egy nagyhatalom védernyője alá. Kádár a Nagy Imre kormány tagja volt, de segített Tökölön a hivatalos magyar kormányküldöttség törbecsalásában. Egyes adatok szerint innen indult repülővel arra az útra, amelynek a végén egy kis Szovjetunió beli kitérő után Szolnokon szembefordult a forradalommal és korábbi elvtársaival, sokat közülük utóbb ki is végeztetett. A rendszerváltásig, ha beszélni, nem ismertek róla, de sokan őrizték magukban az emlékeket, a felejtés vagy a felejtés látszata csak, mintha az utóbbi években erősödne egy kicsit. Az összefogás annak idején hamar megteremtődött az emberekben. Kifosztott és kitelepített családtagjaként Nagyhalászon, a kijelölt kényszerlakhelyen az én családommal sem volt szabad még beszélni sem. De ha leszállt az este, mindig hoztak gyümölcsöt és más harapnivalót a parasztemberek nekem a kisfiúnak. Nem kívülről szervezték 56-ot, mint az utóbb kádárék elhitetni igyekeztek magukkal és a közvéleménnyel, hanem az egymásra utaltság, a kölcsönös segítség, a közös ellenség megléte hozta létre az egységes érzelmeket a harcolók iránt. Senki nem vigyázott a lövésektől betört kirakatok mögött heverő árukra, senki nem rendelte el, hogy az utcára tett dobozokba pénzt tegyenek a harcokban elesettek családtagjai számára. Egyszerűen így volt természetes. Az összefogás minden parancsszó nélkül, magától, mondhatni emberi módon működött. November 4-e után még hónapokig folytak elszórt harcok, mindig akadt, aki rejtegette a kilátástalan helyzetben lévő küzdőket. Többen elmondták interjúkban nekem, hogy a rendszerváltást követően sokakban újraélett az összefogás igénye. Úgy gondolták, hogy az egyes politikai oldalak eltérnek ugyan egymástól elvekben és véleményekben, de az önálló, független Magyarország felemelkedéséért mégis kialakítható egy nemzeti minimum, a jövő érdekében kell és lehet egységesen cselekedni a legfontosabb ügyekben. Ma már látszik, hogy nem tanultak, jelenleg sem lehetséges ez. Egyes csoportok, egyes politikai erők, megint idegen erők, most éppen a globális pénzhatalom uralomra jutását várva építik a saját jövőjüket, igyekeznek káoszt teremteni, hogy a zavarosban könnyebben tudjanak halászni. Számukra veszélyes lehet a játék, mert újra életre hívhatják azt a nemzeti összefogást, ami a korábbi események idején már létezett. A békétlenkedés mindig csak átmeneti érdeklődést kelthet, hosszú távon egységben az erő, amely legfeljebb kényszerűségből elrejtőzik néha, de annál jobban megerősödve bukkan ismét napvilágra. Nemzeti ünnepeink sorsa, élete is ezt mutatja. Március 15-e a 48-as forradalom is egységbe hívta az országot, bármelyik népcsoporthoz is tartozzanak. Az idegen erőkkel való leverés után pedig segítették a bujdosókat, szintén összefogva. 48-ról sokáig nem volt szabad beszélni, azután a kiegyezéssel tűnt el a tilalom. 1948 után sem Rákosi, sem Kádár nem tudott mit kezdeni március 15-ével.
Kisiskolásként időnként nyaggattam édesapámat, hogy miért van fekete betűvel írva március 15-ére a naptárban, hogy nemzeti ünnep. Ha nemzeti ünnep, miért nem piros betűs? Ha meg fekete betűs, akkor nem ünnep. De akkor meg miért írják ezt? Mire megértettem a választ, addigra édesapám már eltávozott az élők sorából. De ez a hozzáállás volt jellemző az akkori rendszerre. Augusztus 20-a a következő nemzeti ünnepünk, Szent István királyunk és az államalapítás ünnepe. A szocializmusban szó sem lehetett Szent Istvánról, Szent Jobbról, vagy a Szent Jobb körmenetről. Az eltársak úgy kerülgették, mint macska a forrókását. Próbáltak kitalálni új kenyérünnepet, alkotmányünnepet, de hát az alkotmány sem a miénk volt, hanem orosz mintára koppintották. A vatikáni pénzből és pártállami engedélyből felújított Szent István Bazilika Budapesten évtizedeken át volt főplébánosa, egyben hivatalosan a Szent Jobb őre, még valamit őrzött a Szent Jobbon kívül, egy eredeti 56-os tépet lőporfüstű zászlót. A rendszerváltás után már elővette, és augusztus 20-án a bazilika alaksorának egyik termében mindig vendégül látott még élő 56-osokat a zászló társaságában. Néhányszor én is ott lehettem, és készíthettem különleges interjúkat 56-ról az egykori Vasárnapi Újság főszerkesztőjeként. Így kapcsolódott össze Szent István és 1956. A forradalomról és szabadságharcról szintén nem lehetett beszélni évtizedekig, miközben senki nem felejtette el a múltat. Az elvtársak sem. Jó példa erre 1956 50 éves évfordulója, amikor rendőr hordák garázdálkodtak Budapesten, miniszterelnöki engedéllyel természetesen. A 70-es évek óta vagyok rádiós, a Bródi Sándor utcai épületegyüttes udvarán március 15-én mindig munkás őregységek voltak. Arra vártak, hogy történik-e valami nem engedélyezett a Nemzeti Múzeumnál, és akkor közbeavatkoznak, magyarul szétverik a tömeget. 2006-ban Gyurcsány idején rendőrök nyilvánították műveleti területté a rádió udvarát. Brutális módon verték véresre az odahurcoltakat. Természetesen nyilvánvalóan az akkori rádióelnök tudtával és engedélyével. Másnap még késő délelőtt is mosták a vérfoltokat a kövezetről. Az elnök cinikus módon azzal védekezett, hogy az ő irodájának az ablakai nem az udvarra nyílnak, ő nem látott semmit. Ebben kivételesen igazat mondott, mert a Pollák Mihály térre nyílnak az elnöki ablakok. Ezt az elnököt és ezt az 50. évfordulót se feledjük el. Sok mindenre kell tehát ma emlékeznünk, és emlékeztetnünk az utánunk jövőket. A forradalom hős és hétköznapi megharcolóira, arra, hogy a múltat végképp eltörölni nem lehet, velünk marad akkor is, ha letagadjuk. És arra, hogy az 56-ban megálmodott jövő záloga az összefogás ereje. Vigyázzunk mindegyikre, és nem csak október 23-án. Megtiszteltetés volt számomra, hogy elmondhattam a gondolataimat, és köszönöm, hogy meghallgattak. Engem nem tudtak eloltani, élek és itt vagyok itten, pedig nagy világszelek elé emeltett hős vak kicsi gyertyát. Mit akarsz velem, Isten? Mit akarsz velem, Isten? 1938-ban születtem. A háborúba alig fogtam fel valamit. Legélesebben hangok, repülők, tankok, gépfegyverek hangjai maradtak meg mélyen az emlékeimben. Meg az, hogy édesapám nem volt velünk. Aztán hazajött, de már nem volt az a nevetős, erős ember, aki azelőtt. Megsebesült, megrokkant, beteg volt, gyenge, és a tehetetlenség érzése mogorvává tette. 51-ben meghalt, és mi magunkra maradtunk.
Édesanyám, a két kisöcsém és én. Nehezen éltünk. Sokat, nagyon sokat kellett dolgoznunk. 12 éves koromtól én is napszámba jártam. Gyerekkorom első emlékei közt a legboldogabb, ahogy az unokatestvéreimmel fogócskázunk a kastélyban. Futunk szobáról szobára, a napfény besüt a földig érő ablakokon, cipőnk kopog a fényes parkettán, és mindent betölt a nevetés. Aztán minden megváltozott. Kitört a háború, a férfiak bevonultak, a nagy csillárokat már nem gyújtottuk meg, és anyám sokat vitatkozott a nővérével, hogy utazzunk-e Svájcba a rokonokhoz. A háborúnak vége lett, de a régi életünk már nem tért vissza. Kastély helyett egy pesti bérház harmadik emeletén laktunk, másfél szobában. Apám munkáért kilincselt, anyám pedig hasonlóvá vált azokhoz a munkásasszonyokhoz, akik örökké kötényben járnak, partvist, vagy tolseprűt, vagy fakanalat forgatnak, és az udvari közkútról vödörben hordják fel a vizet. De itt sem maradhattunk sokáig. Kitelepítettek lettünk. Tölte a kapanyél. Csak de. Majd ha olyan kérges lesz, mint az enyém, nem teri fel, csak bele kell jönni. Te a faluban laksz, igaz? Te vagy a Kovács Mária. Máriám a nénikéd, Mari. Vicces, mert a nénikém tényleg Mária. Engem Istvánnak hívnak. És hogy szólítsalak? Pityu vagy Pista? Jó lesz az István. Hát akkor István, te az egyik majorban laksz? Igen, kitelepítettek vagyunk. Most ott lakom. De hát az a Zicsi major. Akkor te gróf vagy. De jó neked? Jó a fenét. Itt mindenki vagy utál minket, vagy fél még beszélgetni is velünk. Te nem utálsz? Azért, mert gróf vagy. Dehogy. Senki nem tehet arról, hova születik. Én sem, te sem. És itt a Hortobányon is lehet lakni. Én azért megfogadtam, hogy nem maradok itt örökre. Tanulni fogok. Orvos leszek, mint a nagybátyám volt. Tudod, ő elesett a háborúban. Mi sem maradunk itt. Ősztől édesanyám egy pesti nagy üzemben fog dolgozni, és én is tanulni fogok. És mi leszel, ha nagy leszel? Tanítőnő akarok lenni. És mit szeretnél tanítani? Nem nevetsz ki, ha elmondom. Te sem nevettél ki engem. Tudod, nagyon szeretnék éneket és táncot tanítani. Itt felénk lehet, hogy szegények az emberek, de olyan szépen énekelnek, és olyan szépen táncolnak. Úgy szeretném ezt mindenkinek megtanítani, míg a pesti gyerekeknek is. Ezek nagyon szép tervek. Te tanár, én orvos. Ígérjük meg, hogy valóra váltjuk. Kezet rá, gróf úr. Ne haragudjon, gróf úr. Ne gúnyolodj, kérlek. Igen, ez lehet nem volt szép tőlem. Mari! Mari! Ez az édesanyám, mennem kell. Még találkozunk. Jó, és kösz, hogy nem utálsz. Gyermekkorom emlékezetes találkozása volt ez. Ebben a korszakban a legtöbb félnőtt félt a másiktól, de mi, gyerekek, átugrottuk ezeket a korlátokat. Csak boldogok és szabadok akartunk lenni. Ettől a délutántól fogva szinte mindig együtt jöttünk az alföldekről. Beszélgettünk a nagy terveinkről, ugrottuk egymást. Olyan viccesnek tűnt, hogy egy gróf kapál mellettem. Jó volt gyereknek, fiatalnak lenni. De hazudnék, ha azt mondanám, sohasa féltem. Valahogy éreztem az emberek lelkében lappangó, kirobbanni készülő indulatot, és persze a mi barátságunkat sem nézték jó szemmel. Esik, eső, szakad, szakad, szeretnélek, de nem szabad, te is tudod, tudom én is. Nézzük egymást, mégis, mégis.
Azon az őszön csak ugyan Pestre költöztünk, és én sokáig nem láttam Istvánt. Ahogy fokozatosan kinyílt a szemem a világra, egyre inkább éreztem, tudtam, hogy nem vagyok szabad. 1956-ot írtunk. Szabad élet, szabad madár! Szabad élet, szabad madár! Szabad élet, szabad madár! Jaj, de szép ki szabadon jár! Szabad élet, szabad madár! Jaj, de szép ki szabadon jár! Kovácsné, itt vagyok, lelkem. Kovácsné, a téren kudült és hagymákhoz szogadnak teherautóra. Sietsen, biztos, hogy magának. Köszönöm, Juliskám, megyek már is. Köszönöm, menjetek. Maradj inkább itthon a kicsikkel. Nem, nem, édesen itthon marad a kicsikkel, én meglátodok a kompilyen. Úgy is tudja, hogy én főként vagyok. Sietek, csókolom. Vigyázz magadra, Marikám! István. Mari. Mit keresel itt Pesten? Úgy is mondhatnám, hogy megszöktünk, úgy is, hogy föllázadtunk. Forradalom ez. Méghozzá győztes. Majd meglátod. Nem is tudom. Úgy félek. Olyan ez, mint gyerekkoromban. Lövések, tankok, és mi édesanyámmal egymásba kapaszkodva félünk. Félek, hogy végül megint csak gyász lesz, meg hősi halottak. Biztos, hogy ez az ára a szabadságnak? A szabadságnak nincs ára. A szabadság megfizethetetlen. Hidd el, hogy akik most itt vannak, mind így gondolják. Látom, te is közéjük tartozol, egy szabadságharcos gróf. Biztos büszke rád a családod. A családom egy hete átment Ausztriába. Én úgy döntöttem, maradok, és azt hiszem, édesapám megértett, és talán egy kicsit büszke is rám. Most egy barátomnál lakom. Mi annak a háznak a második emeletén lakunk, 12/A. Ha esetleg, szóval... Értem, Mari. És köszönöm. Most menj, siess! Olykorban éltem én a földön, mikor az ember úgy elaljasult, hogy önként kéjjel ölt, nem csak parancsra. S míg balhitekben hitt, stajtékzott téveteg, befonták életét vad kényszer képzetek. Olykorban éltem én a földön, mikor besúgni érdem volt, s a gyilkos, az áruló, a rabló volt a hős. S ki néma volt netán, s csak lelkesedni rest, már azt is gyűlölték, akár a pestisest. Olykorban éltem én a földön, mikor ki szót emelt, az bújhatott, s rághatta szégyenében ökleit. Olykorban éltem én a földön, mikor a költő is csak hallgatott, és várta, hogy talán megszólal újra, mert méltó átkot itt úgysem mondhatna más, a rettentő szavak tudósa és aljás. Nem sikerült. Emlékszem, a bombázás utáni romokat nézve erre az járt a fejemben, hogy mégis megtörténhet, hogy ész, erő és oly szent akarat hiába sorvandoznak egy átok súly alatt. Azt ígérte édesanyám, fényes vígnapokat élek. Helyre olyan a világ, mindig szomorúbbat élek. Elsötétült fényes napon véráztatta földre nézle. Gyászba borult mezőkre, frissen handolt temetőkre. Gyászba öltözött csillagom, elhagyott a jó reménység.
friss ellenség. Komor felette az ég is, még a föld is sír alattam. Mennyire hittem a győzelmünkben. Milyen keserű volt tudomásul venni a vereséget. Ezek után persze még inkább a rendszer ellensége lettem. Tudtam, hogy volt besúgó, aki rólam is jelentett. Sőt, azt is tudtam, ki volt az. A származásom, az elveim és a magaviseletem egyaránt szálka volt sokak szemében. Nem véletlen, hogy harmadszorra már be sem adtam a jelentkezésemet az orvosira. Úgy döntöttem, elegem van. 57-ben több havi szervezés után átszöktettek Ausztriába, ahol a családom már várt rám. Svájcból küldtem Marinak egy képeslapot, de levelezni nem akartam vele. Tudtam, annak ő inná meg a levét. Évekig nem hallottam Istvánról. Aztán 58-ban jött tőle egy képeslap Svájcból. A címét nem írta meg, és azt hiszem mind a kettőnek jobb volt, hogy nem leveleztünk. Hogyan írhattam volna neki mindazt, amit átéltünk? A csendes terrort, a puha diktatúrát, a gulyás kommunizmust. Azért persze kaptunk híreket az otthoniakról, de az ő gondjaik és terheik mellett kinek lett volna bőr a képén ahhoz, hogy a saját hazátlanságáról, honvágyáról beszéljem. Elvégeztem az orvosi egyetemet, megnősültem, gyerekeim születtek, és közben időről időre hazavágytam. Ahogy nőttek a gyerekeim, egyre jobban szerettem volna megmutatni nekik gyerekkorom, fiatalságom helyszíneit. Vagyis tipikus emigráns lettem. Látjátok, feleim, szemtekkel mik vagyunk. Por és hamu vagyunk. Emlékeink szétesnek, mint a régi szövetek. Össze tudod még rakni a Margit szigetet? Már minden csak dirib darab, szilánk, avitt kacat. A halottnak szakálla nőtt, a neved számadat. Nyelvünk is foszlik, szakadoz és a drága szavak elporlanak, elszáradnak a szájpadlat alatt. A pillangó, a gyöngy, a szív már nem az, ami volt. Amikor a költő még egy család nyelvén dalolt, és megértették, ahogy a dajka éneket a szunnyadó, nyűgös gyerek álmában érti meg. Szívverésünk titkos beszéd, álmunk zsiványoké. A gyereknek a toldit olvasod, és azt feleli oké. Tűrd, hogy nem vagy ember ott, csak osztályidegen. Tűrd, hogy már nem vagy ember itt, csak szám egy képleten. Tűrd, hogy az Isten tűri ezt, s a vad tajtékos ég nem küld villámot gyújtani. Hasznos a bölcsesség. Szorongasd még a bugyrodat, rongyaidat, szegény emlékeid. Egy hajfürtöt, fényképet, költeményt. Mert ez maradt. Zsugorin még számba veheted a Mikó utca gesztenye fáit, mind a hetet. És Jenő nem adta vissza a sellei kötetet, és már nincs, akinek a hóhér eladja a kötelet. És elszáradnak idegeink, elapadt vérünk, agyunk. Látjátok, feleim, szemtekkel mik vagyunk. Íme, por és hamu vagyunk. Elvégeztem a főiskolát. Népművelő és könyvtáros lettem. Először egy kis dunántúli faluba kerültem, ahol most már tudom, többet tanultam, mint tanítottam. Aztán férjhez mentem, és hamarosan ismét Pesten találtam magam. A 70-es évek elején induló táncház mozgalom megdobogtatta a szívemet. Úgy éreztem, ismét változás volt készülőben. A dal, a tánc, a viselet.
egy-egy szikra volt, amely élezgette a nemzeti érzést, büszkeségét, öntudatot. Forradalom volt készülőben. Csöndes, örömteli, a lelkekben zajló forradalom. Nem tudom máshol mindez hogyan történt, de 90-ben leomlott a berlini fal. 92-ben megszűnt a Szovjetunió. Ford, változott a világ. Vasfüggöny. Ez a szó egész történelmi korszakot fémjelez. Sok-sok szenvedést, igazságtalanságot sűrítve magába. Mindig szomjasan vártam a vasfüggönyön túlról érkező híreket. A 80-as évek végén már sejtettük, hogy vissza nem fordítható átalakulás vette kezdetét. Aztán ledöntötték a berlini falat, megszűnt a Szovjetunió. Több mint 30 év elteltével 92-ben jártam ismét Pesten. És annak is több mint 30 éve már, hogy utoljára láttam Marit. Mari! István! Mostában Marika néninek szólítanak. Én meg vagy Herr Doktor, vagy Stefán vagyok. Fő, hogy mi tudjuk, hogy kik vagyunk. Annyi mindent szeretnék mondani, kérdezni, hogyan lehetett itt élni, túlélni, megmaradni derűsnek, bizakodónak, tevékenynek. Jaj, csak szépen sorjában. Egyébként én is csak így lehetett. Szépen sorjában, napról napra élni az életed. Gyere, majd mesélek, és cserébe te is elmondasz mindent, ugye? Zúg az eső, csak változz, ahogy az idő. Csak változz, simogat az ég. Csak változz, csak még. Mert nem volt még, nem volt elég. Jön értünk egy másik hajó. A nap süt, és hurrám a hó. A mindenhol mindenható most változtat rajtam. És zuhog az eső az égből a földre, ahogy az idő. Csak változz örökre, simogat az ég. Csak változz, csak még. Mert nem volt még, nem volt elég. Jön értünk egy másik hajó. A nap süt, és hurrám a hó. A mindenhol mindenható most változtat rajtam. És zúg az eső, csak változz, ahogy az idő. Csak változz, simogat az ég. Csak változz, csak még. Mert nem volt még, nem volt elég. Köszönöm, hogy mindezt elmesélted. Lassan úgy érzem, szinte ismerem a családodat. Egyébként a lányom azt fontolgatja, hogy Budapestre költözik. Nekem az unokám egy egyetemi ösztöndíja Németországba készül. Ez nagyszerű, nem gondolod? Ha külföldre költöznek és elhagynak bennünket? Nem dehogy, hanem az, hogy választhatnak. Hiszen az egyetlen igazi szabadság a választás szabadsága. Ahhoz képest, hogy gróf vagy. Ezt igazán szépen mondtad. Szabad élet, szabad madár. Megemlékezésünkön kérem hallgassák meg Tihanyi Dániel, Városunk színművésze előadásában Pintér Béla 56 él című dalát. Nem.
Nekünk nem jutott más, csak az őszi kötben burkolózó fák. Idegen katonák zaja nálunk, az ávós fekete autón járt. Pedig vártuk, hogy új tavasz ébred, és eljön a hosszú forró nyár. De csak jéghideg tél lett, és itt maradt 33 éven át. Közben senki sem beszélt róla, tudod, nem volt szabad. Csak az emlékét őrizték, azok a pesti tűzfalak. De most itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk, amíg szól a dal 56-ért, míg a szívünk dobog 56 él. Ma már szólhat a dal a Corvin közben lelőtt srácokért, és a kapuajakban névtelenül harcoló bátrakért, és az ezrekért, kikre börtön várt, és súlyos büntetés. Mégis szembeszálltak a tankokkal, hisz a létünk volt a tét. Azokat szórták ránk az átkot, közben éltették a pártot, mi meg a jeltelen sírokra sose vihettünk virágot. De most itt vagyunk, s emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk, amíg szól a dal 56-ért, míg a szívünk dobog 56-ért. Most itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk, amíg szól. Míg a szívünk dobog 56 él. Itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk. Tisztelt emlékezők! Helyezzük el az emlékezés virágait a Vitéz Miketz Kálmán Honvéd és Huszár Hagyományőrző Egyesület tagjainak közreműködésével. Koszorút helyez el Ráckevei Katolikus Plébánia és Szent Imre Katolikus Általános Iskola. Ráckevei Református Egyházközség.
Ráckeve város önkormányzata. Ráckevei járási hivatal. Ács Károly Művelődési Központ. Gólyafészek bölcsöde. Ráckeve város szakorvosi rendelőintézet és a rendelőintézeti gazdasági ellátó szervezet. Karica Máté, Városi Könyvtár. Szivárvány óvoda. Tankerület iskolái, a Ráckevei Ady Endre Gimnázium, Ráckevei Árpád Fejedelem Általános Iskola, Ránki György Alapfokú Művészeti Iskola. Duna Baráti Kör. Demokratikus Koalíció, Pest megye. Ráckevei Fidesz. KDNP Ráckevei Szervezete. Ráckevei Polgárőr Egyesület. Thank you.
Megemlékezésünk végén kérem, énekeljük el közösen a magyar szózatot.